kedves Melania Judit repesve vározik. Erre mind vagy jó. Közben elmondom Juditról, hogy a Petro-Major Egyetem másodéves hallgatója, nemzetközi kapcsolatok és európai tanulmányok szakra. A hobbija szeret kirándulni, bulizni, és azt mondja magáról, hogy imádok főzni. Az a kérdés, hogy vajon meg is eszi-e, amit főz, mert hogy ez a sziluettjét egyelőre nem látszik. Régóta vonzott a modellkedés, mondja magáról Judit, így tavaly már vettem részt szépségversenyen. Szeretem az extrém sportokat, szívesen kipróbálnám a bungee jumpingot és az ejtőernyőzést. Lukácik is turbóra kell kapcsolnom. A második számú versenyző Orbán Beáta Gyergyó Szentmiklósról. A Salamon Erdő elméleti liceum filológia szakán tanulok, mondja magáról. A hobbija az olvasás, sportolás, az aerobik, futás, biciklizés, zenehallgatás és időnként rajzol is. Őt is mesterrajzokra teszem én hozzá. A 3-as számú versenyzőnk Székelyudvarhelyi Bokor Csenge, a Tamási Áron Gimnázium 10. osztályos diákja vagyok, mondja, az én hangomon. A hobbija, van 2 gyönyörű kutyám, szabadidőmet velük vagy barátaimmal töltöm, szeretem a pezsgést, élni a pillanattal, úgy gondolom, hogy nyitott vagyok az új dolgokra. Tudnék 1-2 dolgot javasolni, de nem teszem. 4-es számú versenyző, Benedek Adél ugyancsak székelyudvarhelyi lány, a Tamási Áron Gimnázium ugyancsak 10-es diákja. A hobbija az olvasás, továbbá szeret úszni, korcsolyázni és kerékpározni. Hát itt mondjak, lennék nyerek. Ők voltak tehát az első 4 versenyző. Köszönjük szépen! És íme a következő 3, 4, ártatlan vagyok, már 4-ig sem tudok számolni. Az 5-ös számú versenyzőnk a Marosvásárhelyi Szakács Orsolya. Azt mondja magáról, vidám lány vagyok, aki szereti a kihívásokat, a versenyeket, a fotózásokat. Igyekszem a legtöbbet kihozni magamból bármilyen téren, ezért is tartom fontosnak a szépség mellett az iskolát, mivel a modellkedést nem tartom hosszú távú szakmának. Az egyetemen könyvelést és gazdálkodási informatikát végeztem, amelyet a mesterivel folytatok. Ugyanakkor mesteri módon adja elő magát a színpadon is. 6-os számú versenyző Fodor Antónia Marosvásárhelyről, 19 éves, a Marosvásárhelyi Orvosi és Gyógyszerészeti Egyetem gyógyszerész karának másodéves hallgatója. A hobbiáról így van, szeretek sportolni, rajzolni, táncolni, úszni, fotózni, és különösen szeretek vezetni, meg kirándulni. Mindig érdekesnek tartottam a pszichológiát. Ambiciózus személynek tartom magam, nagyon szeretek új barátokra szert tenni és új helyeket felfedezni. Hát Udvarhely is egy új hely. Csernácki Emőke a 7-es számú versenyző, Marosvásárhelyi, Budapesten tanultam és szerettem bele a hajformázás művészetébe, mondja magáról. Minden olyan dolgot, ami a szépségipar információit hordozza magában, szívesen végigkövetek, elolvasok, akár részt is veszek benne. A megmaradt szabadidőmet ilyen típusú tevékenységek töltik ki. A hobbi bármikor leköt egy jó olvasmány, akár éjszakákat is képes vagyok megmaradni egy igazán jó könyv mellett. Lennék könyv is ilyenkor. A 8-as számú versenyzőnk Vincellér Zsuzsána Beáta Székelyudvarhelyről. A Bacskamadarasi Kisgergely Református Kollégium diákja vagyok, mondja magáról. A hobbjairól így van, tagja vagyok a kollégium kosárlabda csapatának. Szabadidőben sok mindennel foglalkozom, különböző táncokat tanulok, edzőterembe járok, futok, kosarazom és aerobikozom. Ők voltak tehát a 5-6-os vezetői voltak versenyzők. Következik egy újabb kvartett, a 9-es, 10-es, 11-es, 12-es, a magaslányok érája jött el. György Orsolya a 9-es számot viseli,
Jelenleg a Tamási Áron Gimnázium végzős diákja vagyok, filológia társadalomtudomány szakon. A hobbijáró íval szabadidőmet nagyrészt a tanulás és a sport tölti ki. Hobbiaim a kosárlabda, kézilabda, röplabda, lovaglás és a festés is. Bár ez ugyan nem sport, de lehet sportszerűen űzni. A 10-es számú versenyzőn közeledik most a színpad céléhez Nagy Beát a Marosvásárhelyről. Szeretek minél több időt a szabadban eltölteni kiskutyámmal. Egy legújabb hobbim az olvasás. Néhány könyv leköti a teljes figyelmemet, és addig olvasok, amíg nem végzek vele. Én is így szoktam, addig olvasom, amíg nem végzek. Azon kívül úszás, szaladás, táncolás, a modellkedés egy olyan hobbi, ami boldoggá tesz. A 11-es számú versenyzőm Székelyudvarhelyről György Adélka, 12. osztályos diák a Tamási Áron Gimnáziumban. A hobbiai a modellkedés és a tai-bu, vagy bó. Kikapcsolódás számára a pihenés, a relaxálás egy wellnessben töltött nap jelenti. Tai-bu, ezt még nem próbáltam. Róza Adelaida, 12-es számú versenyzőnk, Marosvásárhelyi, jelenleg masszőr vagyok egy wellness központban, úgyhogy szerintem ő nem ott kapcsolódik ki. A hobbiairól ezt mondja, szeretek ismerkedni, szabadtéri partikon részt venni, imádok rajzolni, és az utazgatás is a kedvenceim közé tartozik. Szerintem már jó volt leutazni Székelyudvarhelyre. Neki is, de nekünk biztosan. Ő volt a 12-es számú versenyzőnk, Róza Adelaida. Köszönjük a négy lánynak! Még egy utolsó csodálkozó pillantás. Milyen jó ez a koreográfia, ilyenkor én is egy kicsit. Ja, már jönnek is. Húha! A kosárlabda csapat érkezik. Ezúttal ötön, hogy kifárasszanak engem. A 13-as számú versenyzőnk Nagy Szilvia, székelyudvarhelyi lány. Egy reklámcégnél dolgozom, mint menedzser asszisztens. Anyukámmal, a húgommal és a kis cicámmal, Zeusszal lakom. Az extrém sportok, az asztrológia, nagyon szeretek fotózni, és kedvencem a vásárlás, ami mindig jó kedvre derít. Ezek a hobbiai. A pénzem van, imádom. Orzán Andrea Noémi, a 14-es számú versenyzőnk, Marosvásárhelyi. Utolsó éves diák vagyok az Uniria Liceumban, 12 éven keresztül baletteztem. Ez igen, a hobbiáról ezt írja, van egy aranyos kiskutyám, és nagyon szeretek kirándulni. Hogy kiskutyával-e vagy anélkül, nem tudom, most nem hallottam az öltözőben kutya ugatást, de farkcsoválást az még lehet. A 15-ös számú versenyző, Pot Krisztina, csíkszeredai lány, 9 éve táncoló kisebb-nagyobb megszakításokkal, néha 3-4 órára is abba hagyja. Először 13 évesen voltam kifutón egy divatbemutató keretén belül, és nagyon megtetszett. Nem életcélom a modellkedés, de szeretném csinálni, ezt írja magáról Pot Krisztina. A 16-os számú versenyzőnk Iszlai Téglás Beáta, ugyancsak Csíkszeredából. A Csíkszeredai Márton Áron Gimnázium 10. osztályos tanulója vagyok, biológia-kémia osztályban járok. A hobbim a tánc és a lovaglás, ugyanakkor nagyon szeretek olvasni, a barátaimmal lenni, kirándulni, és még énekelni is. Tehát ajánlom Robert Rikán figyelmébe, énekelt reklámokban is lehet használni. A 17-es egyben utolsó számú versenyző Kállai Éva Anita Székelyudvarhelyről, a Kós Károly szakközépiskolába járok, idén végzős diák vagyok, írja magáról. Hobbim az olvasás és a barátommal való időtöltés. Hát erről a lányról lecsúsztunk. Kedvenc olvasmányom a Nő dr. Csernus Imrétől. Igazán jó olvasmány, gratulálok az ízlésedhez, és gratulálok mind az ötötöknek, illetve minden 14 lánynak. Sajnálom, hogy ez a próba véget ért, és azt hiszem, hogy velem együtt mindenki hasonló véleményen van, nem de? Na most... Én nem azért bőgök, amiért te.
Köszönjük szépen a versenyzőknek, akik gyönyörű pályaikkal, idomaikkal terelték el figyelmünket erről a válságos helyzetről. Reméljük, hogy legalább erre néhány percre sikerül. Azt hiszem, hogy boldogkodott a hangulat, én legalábbis úgy érzem. A zsűri tagjai pedig elkönyvelhették a versenyzők további pontszámait. Ne felejtjék, hogy nézzék meg önök is figyelmesen a lányokat, ha már eddig nem tették meg, és a megvásárolt tombola szelvényen jelöljék meg sorrendben az első 3 kedvencük sorszámát.